Sziasztok! Ebben a videóban most a multifokális szemüveglencse típusairól fogok beszélni. Egyik percben még élesen látod a telefonod kijelzőjét, majd felpillantasz, és fogalmad sincs, hogy ki az a homályos alak a szoba másik végében. Ennek az az oka, hogy minden helyzetben másképp használjuk a szemünket. Más távolságra, más fókuszra, más terhelésre van szükségünk olvasás és vezetés közben is. Szerencsére ma már a multifokális szemüveglencsék megoldást jelentenek erre a problémára. De mégis milyen multifokális szemüveglencse típusok léteznek? A multifokális, vagy más néven progresszív szemüveglencsék olyan korszerű optikai eszközök, amelyek tökéletes megoldást nyújtanak távoli, monitoros, tehát köztes távolságokra, valamint olvasáshoz is. Ez különösen fontos az életkorral járó alkalmazkodó képesség csökkenése esetén. A progresszív szemüveglencsék óriási fejlődésen mentek keresztül az elmúlt években. Ma már nem csak az a fontos, hogy egy szemüveglencse multifokális-e, hanem az, hogy milyen a kialakítása, milyen technológiával gyártották. Ezek a tényezők mind befolyásolhatják a látásminőséget, a megszokási időt, valamint a komfortérzetünket. A progresszív lencsék egyik legfontosabb tulajdonsága a csatornaszélesség. A csatornaszélességtől nagyban függhet az, hogy a perifériás torzítások mértéke mekkora. De tulajdonképpen mit is jelent ez a csatornaszélesség? A csatorna a progresszív lencse azon területe, ahol fokozatosan változik a távoli értéktől a közeli értékig a dioptria átmenet. Gyártók esetén akár 5-6 multifokális lencsetípus is létezhet. De milyen különbségeket tapasztalhatunk a keskeny és a szélesebb csatornák között? A keskeny csatornával rendelkező progresszív szemüveglencsék általában alacsonyabb árkategóriájúak, valamint kicsit nehezebb megszokással rendelkeznek. Ezek a típusok kevésbé személyre szabottak, valamint gyorsabban változik a lencse felületén a dioptria átmenet. A fókuszált látómező szűkebb, így a széli részeken gyakrabban lehet torzításokat észlelni. Ez azt is eredményezi, hogy a felhasználónak gyakrabban kell mozgassa a fejét oldalra, hogy megtalálja az éles pontokat a lencsén belül. A megszokási idő ezeknél a lencséknél sokkal hosszabb időbe telhet. Ezzel szemben a széles csatornái progresszív lencséket sokkal könnyebb megszokni, valamint sokkal inkább személyre szabottabban készülnek. Ezekben a dioptria fokozatosabban, hosszabb átmeneti szakaszon változik, ezáltal sokkal könnyebb a megszokása. A viselésük kevesebb fejmozgatást igényel, így sokkal zökkenőmentesebb a távolságok közötti váltás. Azonban fontos megjegyezni, hogy nagyban függhet ezeknek a csatornáknak a szélessége abban az esetben, amennyiben az addíciós értékünk nő. Az addíció a különbség a távoli és az olvasó dioptria között. Magasabb addíció esetén a lencsének nagyobb dioptria különbséget kell leképezzen a távoli és a közeli zóna között. Tehát magasabb addíció esetén egy keskenyebb csatornás multifokális lencsével nehezebb kivitelezni torzítás nélkül a lencse viselését. Prémiumabb, személyre szabott lencsék esetében ez természetesen sokkal könnyebben kivitelezhető. Nagyon fontos odafigyelni a lencsegyártó kiválasztására is. Nálunk biztos lehetsz abban, hogy jó kezekben vagy, ugyanis gyártótól függetlenül segítünk megtalálni a legjobb megoldást számodra.